Mennyire gyakran tapasztalod azt, hogy tényleg a mai fiatalok ilyen kapunyitási pánikkal küzdenek? Nem is biztos, hogy ennek a nagyon erős Mit döntsek című fejezetnek olyan nagy hatása lesz ez később. Tehát lehet, hogy irányokat kellene választani, és hogy ezzel akár az ő bizonytalanságuk is egy picit csökkenne. Mennyire kell szerinted valamit úgymond ellopni a szüleink fiatalságából, és mennyire kell tapasztalni és sodródni az árral? Azt, hogy mit lehetne eltanulni a szüleink generációjától, az, hogy nem kell nagyon sokat agyalni a dolgokat, hanem el kell kezdeni. És meg kell nézni, hogy az működik, nem működik, nekem való, nem nekem való. Ez a legrosszabb szülői magatartás, amit el tudok képzelni, hogy nem azt próbálja megérteni, hogy jó, ő sértettséget hozott haza, hanem hogy azt mondja, hogy mondod ezt nekem, mert akkor felülről kezeli a helyzetet. Hogyha én boxolni szeretnék járni, hát nem úgy kell gondolkozni, hogy drága jó Istenem, akkor én most, összetörik az orromat, vagy. Tehát nem előrevetíteni azt, hogy miért nem működik valami, hanem csak elmenni, megpróbálni, megnézni, hogy működik például egy olyan közegben.